szemre, mert útba van. De szépen el lehet tolni, meg van zsírozva a boom, és akkor úgy csúszik rajta. Itt is majd úgy tervezem, de hát most majd megvárom a Pista barátomat, a Nóziót, hogy kitalálunk valami körmös csapágyleúzó, vagy gyártunk célszerszámot. Végül is 2 lapos vasból meg lehet ám csinálni, mert a lapos vasra hegeztek rá egy kis szelesztőt. Ugye összekötött lapos vassal, vagy valami ilyesmivel, és akkor egy csavarral meg középen. Vagy lehúzza. De hát lehet gyártani ilyet. Attól tartok, hogy nekünk kell gyártani ilyet, mert ilyen gyári csapágylehúzó nem fér oda be, mert van körülbelül, hát biztos van valahogyan, hogy majd csináltak, ami körülbelül van. Jó, hát nem bolgát meg lehet csinálni, le tudod jönni, ez a kicsit megvan,